Andrással. Te András vagy? Igen. Nem, én János Vitéz vagyok. Akkor miért Ezt nem értem, miért nem egyértelműnek csak én. Oké, mindenki, János Vitéz, menj, játsz! András! Akkor András vagy valami! Megadják a tüzet, mégis elaluszik, nincs az a szerelem, ami el nem múlik. Ramegy babám, ramegy, lobogó tüzedet, ha melegítsen meg, gyönge kezeimet. Üdvesen süt le a nyári napsugára, az ég tetejéről a juhász folytára. Közösséges nyomos süti-e ott nagyon, a juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Szerelem tűze ég fiatal szívében, úgy legeldögön már való végén. Valami végémának szeretett legelés, rohadt is várnak. Megkezdően a János Vitéz cikkdarabunk, ugyanis ez volt a fő célunk és a kerekmesénk idén a nyári madriskola táborban. János Vitéz, amit olvastátok az ismertetőlapon, megjelent minden nap körünkben, akár a tanítás alatt, akár a táborkűznél, akár a délutáni programok alatt, és az egész 2 hetünket átszőtte a János Vitéz, Teperi Sándornak a János Vitéz című költeménye. Erre épített Fehér Anikó, a Magyarországról megérkezett zene és ének és fúria tanárnő, ezt a színdarabot, amit most fog következni, így most átadom Anikónak a szót. Megadják a tüzet, mégis elaluszik, nincs az a szerelem, ami el nem múlik. Ramegy babám, ramegy, lobogó tüzedet, ha melegítsen meg, gyönge kezeimet. Üdvesen süt le a nyári napsugára, az ég tetejéről a juhász folytára. Közösséges nyomos süti-e ott nagyon, a juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Szerelem tűze ég fiatal szívében, úgy legeldögön már való végén. Valami végémának szeretett legelés, rohadt is várnak fűben nevelés. Menger virág, Tarkán körülötte, belül a virágnak szemét nem vetette. Egy hőarványán miatt folyt tőle a kata, bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a kata csillámra magjára, hanem a patakon egy szőke kislánya. Szőke kislány tartott elmentére, szép hosszú haját a földjövői kedvére. Mert a pázsik fölött hevedésző juhász Kukorica Jancsi, ki is lehetne más? Ki pedig a tisztel a ruhát tisztázza, Iluska az Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem iluskája. Kukorocjon Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nékem egyetlen jóságom. Vesd rám sugarát tökény szemeidnek, gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg. Gyere ki a vízből csak egy pillanatra. Rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömes kimenni, ha a mosásról ó igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak. Mostoha gyermeke vagyok mindannyian. Gyere ki galambom, gyere ki gerlicem,
A csókot ölelést hamar elvégzem én. Aztán a mostohát sincs itt a közelben. Ne a szeretőt halál lepedjen. Kicsalta a leányt édes beszédével, átfogta a derekát, mint a két kezével. Megcsókolta száját, nem egyszer sem 100-szor, ki mindeneket tud, azt tudja csak hányszor. Az idő a közben haladott sietve, a patak habjain bűröstott az este. Fúrt Iluskán a gonosz mostohája. Hol marad, hol lehet most soká leányal? A rossz vén mostoha ekkor gondolkodott, követték ezek a szókok gondolatot. Nem mondhatjuk jó kedvet, egyetlen így. Megnézem, mit csinálsz, ha henyel, jaj neki! Beszélt teremtés! Családodott mája! Ilyen messze tenni világok csúpjára! Dobod a dobos, Isten telekedél! Nézem el az amúgy, szüst és figyelál! Hanem most már elég, halljak anyju, fogja be a száját, vagy hanem betapasztjuk. Úgy merjek Endrust egy szóval is bántani, hogy kihullanak a meglévő fogai. Deszkető kedvese védelmezésére ekét fakad ki a nyáj, bátor, őrzője. Azután haragosan szemmel fenyegetve az elmondottakhoz eszavakat tette. Ha nem akar ő felgyújtsam a házát, meg ne illessek ezt a szegény árvát. Úgyis gyötri magát, dolgozik eleget, mégsem kap száraz kenyéren egyebet. Most eredj, Iluskám, megvan még a nyelved, hogy áttanaszolva rosszul bánunk veled. S kell ne akadjon fönn azon más mit csinál, hisz kentsebb volt a diákné vásználnál. Kukorica Jancsi fölkapta subáját, sebes léptekkel ment keresni a nyáját. Nagy megszeppenéssel most tette csak észre, hogy itt amott van egy-kettő belőle.